Időkapszula, hát azért kérdeztem, hogy mikor lesz, mert ez is végül is időgazdálkodás, csak a technológiai része, hogy tudod ezt megoldani. Jó, oké. Egy nagyon fontos funkciója a Gmailnek, itt az úgynevezett címtár. Ez az én címtárom? Abban vagyunk? Abban is bemehetünk az enyémre is, hát lássatok. A címtárban tárolod a partnereidnek az adatait. Például itt van, nézzük meg mondjuk Dienes Attilát, miket írkáltunk róla. Beírjuk, ugye a Google egy kereső, úgyhogy elég jó a kereső része, nem kell itt megnézni, hogy ő milyen csoportban van. Itt is Miskolci Üzleti Klub BÜK címke alatt működik. Ráklikkelünk, és akkor behozza Attilának az adatlapját. Ugye az a lényeg, hogy loptam a Facebookról egy képet, azt mondom, feltöltöttem, hogy amikor sörög a telefonom, akkor lássam az orcáját, hogyha mondjuk telefonban megyek, és akkor csak headsettel felveszem, akkor is lássam, hogy ki az. Amikor mondjuk összegyűjtök egy találkozón mondjuk 30 névjegykártyát, akkor azt Péter elé lerakom, hogy tessék Péter, akkor most dolgozz fel nekem. És ahogy ő ezt beírja, nekem az már benne van a telefonomban. Mert össze van kötve a két rendszer. És ebben az a szép, hogy nem tudom kinek volt már olyan, hogy a telefonjában voltak a telefonszámai, és mondjuk eltűnt a telefonja, és akkor utána meg nem tudta felhívni az anyósát. Ilyen szerencsés soha nem. És hogy lehet elküldetni a telefonból telefonszámokat, tehát én azzal vagyok baj. A körülésgombbal. Igen. De ugye képzeljétek el azt a kellemetlen helyzetet, amikor eltűnt a telefon, vettél egy újat, és akkor nem tudod felhívni a kedves anyukát, mert nem tudod felhívni a számát. Jó, most nézzük meg Gábor, a telefonodban egy csomó telefonszám, hogy tudod ide föltölteni? Arra is van, amikor összekötöd a Gmail fiókoddal, akkor, bocsánat, igen, össze lehet szinkronizálni. És ő így szépen ebben a listában felszinkronizálja neked a telefonszámokat névvel. Te utána ki tudod egészíteni, hogy Attilának ugye ez a e-mail címe, meg itt van a másik e-mail címe, meg ha még lenne 60, akkor azt a 60-at is ide lehetne írni. Itt van Attilának a telefonszáma, itt van Attilának a címe, ide hogyha beírjuk a címedet, akkor amikor a telefonon mondjuk nézem a híváslistába és megnézem, hogy az Attilának a címkét, akkor ott lesz, hogy Miskolc Kukukin utca 26, és lesz mögötte egy kis, tudjuk, hogy ott lakik. lesz mögötte egy kis ilyen földgömbikon, és ha arra ráböksz, akkor a Google térképen a GPS odavisz. Ja, de komoly. Kukutyimba. Kukutyimba is odavisz. Ferences mellett. Itt oda tudod írni, hogy minek járunk mondjuk ide, zabot hegyezni, vagy bármilyen olyan dolgot csinálni, ami fontos. Megjegyzést tudsz hozzátenni ide, azt szoktam mondani, hogy hol találkoztunk, mikről beszélgettünk, milyen meglátásaink vannak. Hogyha van Igen, ez az adatbázis kezelő, hogy van ezen kívül sem. Gábor, ezt lehet központi nyilvántartóra használni? Tehát mindig zsönkártnak? Én szerintem lehet, igen. Mert itt ugye ez nem vesztik el, hogy én ezt most föltözvágom ezt a telefont, Segítek. ebbe írom be mondjuk, amikor valaki hív, ott van a telefonszám, és akkor megkérdezi úgy, hogy akkor most elmentsem a telefonba, vagy elmentsem a fiókodba. Igen, elmentem oda, hogy akkor ez most ismerős Antal, és ő ide szépen beírja. Hogyha nekem utána van hozzá e-mail, hogy van időm mondjuk megkeresni, akkor amikor gép előtt vagyok, ott azért egyszerűbb ugye e-mail címeket beírni, meg címeket, meg megnézni, hogy mikor van a születésnapja, mert úgyis felmentem, rákerestem, letöltöttem hozzá egy képet, megnézem, mikor van a születésnapja, megnézzük, milyen e-mail címe van, ide be lehet állítani egy csomó adatot. Nézzük Péter, hogy hozzáadással lehet hozzáadni többfajta adatot is, amit szeretnénk mondjuk internetes hívás, mondjuk akkor a Skype címét ide lehet tenni, születésnapját, címét, telefon, jegyzeteket lehet, becenevet lehet hozzá beállítani. Nevet fel soha. Attibaba. Tipcsike. Én például az üzleti klubnak a tagoknak a neve után beszoktam írni ezt a MÜK, Miskolci Üzleti Klub, mert azzal tudom listázni is, meg egyből tudom, hogy onnan ismerem. Meg a Wimberg. És akkor már eleve tudom, hogy akkor vele biztos, hogy tegeződöm. Hát nekem nagyon rossz a névmemóriám, és akkor valakinek jön, hogy Kis Pista hív, Kis Pistából van ugye mondjuk 30 a névtáramban, de hogy ott látom, hogy Miskolci Üzleti Klub, akkor nagy Isten látom az arcát is, akkor már tudom, hogy aha, az a srác, aki... Egy T-betűt leszel elég, hogy tegeződős. Nem magányból. Az is lehet, igen. T-asztalosra is leteged? Ó, nem hívják már, he! TM. Na, szóval ezen kívül ugye ezeket az embereket csoportokba is tudjuk helyezni.
amik itt jelennek meg. Én ezeket nem igazán használom, mert 1818 embernél már ezek annyira nem számít. Olyan jó a Google-nek a kereső része, hogy ha így ráadásul címkézem, hogy itt van mögötte, legyen egy szíves. Ott a kuka. Kapcsolatépítő klub. Hogyha én ezeket a kódokat használom, hogy Miskolc üzleti a műk, akkor tudom, hogy kilistázza nekem írjuk már be fel a műk. Na megnézzük ki, hogy meg. Aha. És hogyha így csinálunk egy szűrés, Hát igen, beja, Beja. pénzügyminiszter. mert úgy teszi, akinek a legtöbb levelet írom. De csak Azt szerint hozza, hogy amit a leggyakrabban használok e-mail címet. Aha. És akkor itt van például a Tibor. Te is Ott vagyok elől, azt még nem vettél semmit, Adikám, vagy mappát, vele? még külön mappát nem kaptál, még nem. Nekem meghajtó kell, nem mappa, meghajtó kell. Azzal nincs baj szerintem, hogy mi hagycsok. Ha rendeltél egy 72-es Facebook kampányt, akkor kapsz Majd külön fogok címet. mindjárt azonnal. Nézzük meg, hogy a levél átment a másikba. Oké. Ezzel kapcsolatban valakinek kérdés, kérés, sóhaj. Nagyon jó. Igen, figyelj csak Androidra hogyan lehet beállítani? Le kell tölteni. Nem kell semmit letölteni, végülis Ja, az benne Android van. az ugye az Google cucc. Egyszerűen össze kell szinkronizálnod a telefonoddal. Ugye a beállítások, hogy nem Itt ugyanaz jön. ezen a videón. Windows-os vagy? De az Androidos? Igen. Beállításokba fiókot hozzáadsz, az kész. De nem tudja. De miért nem? Beállításokban, tehát nem úgy jön a beállítás hozzá. Aha. Ugyan, mint a gépen, hanem egy jóval butítottabb áll. De Attila ennek a nagymestere. Igen? Aha. Ámon. De nem Windows, tudom, hogy... Windows operendszeres telefon. Gyere csak. Szerintem azzal is össze lehet kötni. Apple. Apple-lel is össze lehet. Na, Mindegy. ezt tisztán. Hát, Ilyet. hogy kell azt